Sziasztok! Üdvözöllek titeket! Dósa Gergely vagyok, naturál testépítő, személyedző, online coach. Igazándiból én egész életemben sportoltam, de az utóbbi pár évet az életemben ez a fitness, az életmódváltás és a naturál testépítés tette ki. Van egy online coaching programom, illetve több csapattársammal együtt csinálunk egy online coaching applikációt, aminek WebGym lesz a neve. Igazándiból te most ennek az elődjébe léptél be, csak ez még ugye nem egy applikáción keresztül zajlik, de a lényeg az, hogy egy teljes körű támogatást kap minden szempontból, ami szükséges arra, hogy elérje a célját. Beletartozik az étkezés része, az edzés, és az edzésen, illetve az edzőtermen kívüli életnek a támogatása is beletartozik, és akkor minden szükséges eszközt megkap ahhoz, hogy minél hatékonyabban tudja csinálni a dolgát a kliens. Jelen esetben Darcsi. Úgyhogy most Darcsi összeszedte a kérdéseket, amiket feltettetek neki, és akkor szépen most ezeket itt közösen megválaszoljuk nektek. Mi az első lépés, ha valaki extrém túlsúllyal szeretne elkezdeni mozogni? Ilyenkor az első lépés az egyébként nem a mozgás lesz. Én mindenképpen úgy gondolom, hogy meg kell vizsgálni a pszichológiai tényezőket, amik ide vezettek, hogy erre a pontra kerüljön az ember. Nyilván ezeken kell dolgozni, nagyon fontos, és eközben be kell vezetni azt, hogy tudatosan elkezd az ember étkezni. Ennek vannak alapjai, a fogyásnak ugye az alapja az, hogy kalóriadeficitben kell lenni. Ezt mindenkinek egyénileg ki lehet számolni, és aztán tapasztalat útján ezt módosítani kell, annak függvényében, hogy hogyan fogy az ember, vagy éppen ha nem fogy, akkor azt szerint kell módosítani. De a lényeg az, hogy ha ezek már is stimmelnek, akkor el lehet kezdeni óvatosan mozogni. Akinek extrém túlsúlya van, mindenképpen először statikus mozdulatokat kell csinálni, tehát például egy guggolás helyett csak falnak támaszkodik az ember, érdemes ilyenkor medencében végzett gyakorlatokat csinálni, gyógytornát, és később, ahogy elindul lefelé a súly, ahogy lekerül a terhelés az izületekről, a szalagokról, illetve a szívről, el lehet kezdeni kicsit intenzívebben mozogni, ilyenkor jönnek be ugye a saját testsúlyos gyakorlatok, és később pedig el lehet kezdeni ugye az edzőterem irányába mozogni, illetve ez még nagyon fontos, ugye, hogy a napi aktivitást azt amennyire lehet fokozni kell, tehát itt arra gondolok, hogy a hétköznapi életben elvégzett dolgokat azt kell fokozni, tehát ahogy mondjak egy példát, például nem liften megy fel az ember az emeletre, hanem lépcsőn, minél többet közlekedik gyalog, ez nagyon fontos, a lépésszámnak a növelése, és első körben ezek fognak segíteni abban, hogy csökkenjen a testzsír százalék. A második kérdés az, hogy milyen mozgásformák a legbiztonságosabbak ebben a súlyban. Igazából most ezt is megválaszoltam, úgyhogy menjünk a következőre. Milyen eszközöket érdemes használni otthon? Hogyha arra gondoltok, hogy edzéshez milyen eszközöket érdemes használni, akkor mindenképpen azt mondanám, hogy nagyon sok otthoni eszközzel lehet gyakorlatokat végezni, de itt az elején bőven elég, ha az embernek mondjuk van otthon vizes palack, esetleg szék, igen, az nagyon fontos, gumikötél, az nagyon jól tud jönni még ilyenkor, de én úgy gondolom, hogy ezeket hamar ki tudja nőni az ember. Nyilván egy ideig tök jól lehet fejlődni az otthoni edzéssel is, viszont egy idő után nem lehet már tovább progresszálni, ezért érdemes kicsit intenzívebb mozgásokat találni utána, mint például ugye az edzőtermi edzés, de nyilván aki teljesen előről kezdi, annak ez is egy hatalmas változás, hatalmas elmozdulás lesz pozitív irányba, és ami nagyon fontos, hogy ha valaki csak egy alkalommal tud edzeni egy héten, már az is 1 milliószor jobb, mint hogyha egyszer sem mozogna. Hát igen, én is annól otthon kezdtem. Így van. Egyébként én is otthoni edzéssel és street workouttal kezdtem el, tehát nem testépítés volt az első, amiben belevágtam volna. Mi számít edzésnek extrém túlsúly esetén? Extrém túlsúly esetén már igazából az is edzésnek számít, hogyha mondjuk széken ülve te karkörzést csinálsz, vagy simán csak emelgeted a karodat,
mozgatod a lábadat, tehát csinálsz például lábnyújtást, vagy bokakörzést, ezek már mind olyan dolgok, amik egy jó dolognak számít. Tehát mondjuk egy 200 kg plusz esetén, amikor az ember a hétköznapi dolgokat is nehezen tudja elvégezni, akkor már ezek is olyan mozgásnak számítanak, ami egy edzés, valamilyen szinten ugye neki ez egy terhelést fog okozni. Tehát ebben az esetben mindig nagyon óvatosan kell elkezdeni, tehát nem szabad semmi hirtelen dolgot csinálni, teljesen más, mint hogyha valaki mondjuk egy normál testzsír százalékkal kezdi a nulláról az edzést. Aki extrém túlsúllyal rendelkezik, annak ugye sokkal nagyobb terhelésnek van kitéve az egész teste. Hányszor érdemes egy héten mozogni a kezdeti időszakban? Mindenképpen azt mondanám, hogy gondoljatok úgy a mozgásra, amit ugye az elején is mondtam, hogy a hétköznapi aktivitást kell fokozni, amennyire lehet. És ezen kívül nyilván mindenkinek máshogy fér bele az idejébe, de például egy ilyen otthoni tornát, vagy edzőtermi edzést bőven elég hetente 2-3 alkalommal csinálni az elején, és utána nyilván lehet egy darabig fokozni, de az átlag ember már heti 3 edzéssel nagyon jól tud fejlődni, de először is mindig az aktivitást kell fokozni, amennyit lehet, sétálgassatok, ne üljetek le olyan sűrűn, ha meg tudjátok oldani, akkor munkába is álljatok föl minél többször. Itt ilyenekbe kell gondolkodni elsősorban. Mik a leggyakoribb hibák, amiket ilyenkor elkövetnek az emberek? Szerintem az egyik leggyakoribb hiba az az, hogy ha túl nagy kalóriadeficitet kezdenek el tartani, illetve túl szigorú étrendet kezdenek el követni. Ugye ez azért gond, mert növekedni fog az éhségérzet, és sokkal nehezebb lesz betartani, illetve ha még ki is bírja az ember, és nagyon hirtelen fog lefogyni, utána, mivel végig ez egy kellemetlen folyamat volt, nem fogja tudni tartani ezt az étrendet, vagy ezt a kalóriamennyiséget, és vissza fogja hízni, amit leadott, sőt, még akár lehet, hogy többet is. Szóval mindenképpen kell egy precízen kiválasztott kalóriadeficit, amit kényelmesen tud tartani az ember, törekedni kell a jól lakottság érzésre, tehát mindenképpen olyan ételeket kell összeválogatni, aminek magas vagy nagy a volumene, mint például cukkini, kígyóborka, burgonya, aminek alacsony a kalóriatartalma, viszont térfogatra nagyok. Ezek nagyon fontosak. Illetve mozgás terén, ami szerintem nagyon nagy probléma szokott lenni, amiket szoktam látni, hogy valaki mondjuk túlsúllyal elkezd futni, járni például, és egy 20 perces futás alatt szétcseszi a térdét, a bokáját, plusz megfullad, mert nem kap levegőt, és nyilván az lesz az első tapasztalat, hogy ez egy undorító dolog, és többet nem akarja majd csinálni. Tehát itt is az első az, hogy fokozatosan először a lépésszám legyen több, az aktivitás legyen több, és akkor utána be lehet hozni szépen intenzívebb mozgásokat is. Honnan tudja az ember, hogy egy gyakorlat árt vagy használ? Mindig azt kell megnézni egy gyakorlatnál, hogy miért csináljuk. Úgy kell megválogatni a gyakorlatot, hogy amelyik izomra szeretnénk dolgozni, ez arra egy működőképes gyakorlat legyen, és el kell sajátítani egy olyan technikát, ami elősegíti azt, hogy tudjunk benne erősödni, és mindenképpen nagyon fontos, hogy tudjuk kontrollálni a súlyt, vagy a gyakorlatot, tehát ne a gravitáció ráncsa vissza a súlyt, hanem mi dolgozzunk neki ellen. Igazából, ha megnézitek, például olimpiai súlyemelők 200 kilókat emelgetnek a fejük fölé, úgyhogy leülnek a bokájukról, olyan mélyre ugolnak, és mégis egyben vannak. Az emberi test az nagyon sok mindenhez képes adaptálódni, csak nagyon fontos az, hogy fokozatosan kell növelni a terhelést, és akkor nem lesz gond. Hogyan lehet erősödni úgy, hogy közben még nagy a mozgáskorlátozottság? Nyilván akin sok túlsúly található, nekik ugye azt a súlyt azt cipelni kell minden nap, illetve tartani, tehát azért valamennyire nekik nem lesz egy olyan nagyon rossz izomzatuk, de itt is fokozatosan kell növelni a terhelést. Például, hogy tényleg egy jó példát mondjak, hogyha valaki mondjuk extrém túlsúllyal küzd, és mondjuk csinál oldalemelést,
ugye amivel a vállizmát tudja erősíteni. Nyilván először bőven elég, hogyha csak simán a karját kiemeli oldalra, és szépen, mondjuk amikor már eljutott arra a pontra, hogy mondjuk meg tud csinálni így 10 karemelést, úgy, hogy nem fájdul meg mondjuk tőle a válla, és nem lesz tőle izomláza, akkor mondjuk megfoghat egy kilós kézisúlyzót, és azzal csinál 8 ismétlést. És így szépen fokozatosan kell. Mindig abba gondolkodjatok, hogy nem kell napról napra mondjuk kilókat emelni, bőven elég, hogyha mondjuk hetente, vagy 2 vagy 3 hetente emeltek a súlyokon. Mindig azt kell megvizsgálni, hogy ne edzétek magatokat túl, az is nagyon fontos. Tehát, hogy azt érzitek, hogy nagyon durva izomlázatok van, akkor valószínűleg túl sokat csináltatok. Egy ilyen kellemes izomláz az még belefér, és tényleg arra figyeljetek, hogy fokozatosan legyen fölépítve a mozgás. Hogyan lehet megtartani a motivációt, ha nincs gyors eredmény? Ez amúgy egy jó kérdés. Nagyon nehéz megtartani a motivációt, nem szabad a motivációra hagyatkozni, az egy nagyon becsapós dolog. Én, amit így a Darcsinál is látok, ugye saját magamból is kiindulva, illetve én foglalkozok több versenyzővel is, meg hát nyilván nagyon sok hobbistával, hétköznapi emberrel úgymond, akinek nem a versenyzés a célja. Nyilván nem mindenki tolja ilyen extrémen, mint Darcsi, hogy tényleg ilyen nagyon, nagyon katonás, szigorú, tehát tényleg betart mindent. Nyilván amúgy belegondolunk, nincsenek nagyon szigorú dolgok, nem? Tehát, hogy Nem, meg hát fokozatosan emelni. igen, tehát hogy ezt föl kell építeni, hogy a motivációra úgy gondoljatok, hogy ez egy izom, amit lehet edzeni. Ami fontos, hogy fegyelmezetnek kell lenni, tehát nyilván van egy célotok, érdemes ennek a célnak adni egy dátumot, meg egy pontos számot, amivel tudjátok mérni a haladást, ez nagyon segít. Meg szerintem reális célt kitűzni, mert nagyon sokszor hatalmas célokat tűzünk ki, nagyon rövid időre, és aztán ha az nincs meg, akkor kudarcnak éljük meg. Így van. Úgyhogy, és nagyon sokszor tényleg nem is a motiváció számít, mert én magamról tudom, hogy már több mint egy éve kalóriadeficitben vagyok, hanem tényleg a fegyelem. Igen. Az sokkal fontosabb, mint a motiváció. Igen, lesznek rosszabb napok, nem alszod ki magad, összeveszel valakivel, kirúgnak a munkából, nem lesz kedved csinálni. Mindig arra kell hagyatkozni, hogy fegyelmezett legyél. Ki kell alakítani egy jó rendszert, hogy tudjad mindig, hogy mi után következik, és így sokkal könnyebb lesz tartani az utat. Tehát, hogyha például minden napra meg van csinálva előre a kajád, akkor sokkal kisebb a valószínűsége, hogy valami rosszat fogsz enni, mint hogyha nincs megcsinálva, és mindig az utolsó pillanatban kell összeszedni. És mindig úgy próbáljátok erre gondolni, hogy a motiváció az mindig úgy épül föl, hogy egy kicsiben kell kezdeni, és az agyad meg fog jutalmazni, amiért megcsináltál egy feladatot, és ezért akarni fogja a következő feladatot is teljesíteni. Tehát például, csak mondjak egy jó példát, az első feladat az az, hogy ma mondjuk fölállsz, és 10 lépéssel többet teszel, mint az előző nap, és a következő nap meg mondjuk csinálsz 5 lépéssel többet, és akkor szépen így elkezd fölépülni a dolog. Ez egyébként ugyanígy van minden más dologgal is, tehát például, hogyha neki akarsz állni egy nehéz feladatnak, amit a munkába adtak, akkor valószínűleg sokkal hamarabb bele tudsz állni abba a feladatba, hogyha mondjuk előtte összepakolsz otthon, meg összetakarítasz, mert az egy könnyebb feladat, ahhoz gondolkodni se kell, viszont az agyad már meg fog jutalmazni azért, amiért tettél egy erőfeszítést, és így könnyebb lesz a következő, nehezebb feladatra áttérni. Ezekből valójában ezek voltak. Lehet, hogy még azt tenném hozzá, hogy egy jó coachot kell választani. Főleg egyébként az is tud segíteni sokat. Meg szerintem hozzátenném azt, amit te nagyon sokszor mondasz, az alvást. Nagyon sokan alábecsülik, én is alábecsültem, nagyon rosszul aludtam, de amióta együtt dolgozunk, az a 7-8 óra alvás mindig megvan. Igen. Úgyhogy... Igen, egyébként ezt nagyon jól mondod. Nagyon figyeljetek arra, tényleg nagyon alábecsült az alvás, hogyha jól alszotok, akkor minden problémát, ami előttetek van, sokkal könnyebben fogtok megélni, sokkal inkább úgy tudtok rá tekinteni, mint ez egy feladat, nem úgy, mint egy büntetés. És hát nyilván, tehát ez nem is kell szerintem nagyon magyarázni, hogy ha jól alszotok, akkor jól működik a hormonháztartástok, jobban érzitek magatokat, jobban tudtok teljesíteni, jobban tudtok zsírt égetni, jobban tudtok izmot építeni,
Úgyhogy tényleg ez egy nagyon elsődleges dolog az, hogy az alvásotokat rendbe kell tenni. Nyilván ugye aki túlsúllyal küzd, nekik ugye ez még inkább rontja az alvás minőségét, tehát már csak ezért is érdemes ezzel foglalkozni. Nem tudom, mit mondjak itt. Lehet, hogy még azt tenném hozzá, hogy az alvás hiány nagyon sokszor okozza azt, hogy jobban éhesek vagyunk. Vagyis én magamon ezt szoktam. Igen, van egy hormon, ami az éhségért felelős, és hogyha keveset alszunk, illetve extrém mondjuk kalóriadeficitet tartunk, akkor ugye ennek a termelése, ez fokozódik, és nyilván ugye sokkal nehezebb lesz tartani bármit is, hogyha közben olyan éhes vagy, hogy lekaparnád a vakolatot is. Nos, és a többi kérdés az inkább rólam szólt. Hogyan kezdődik a felkészülés egy testépítő versenyre, mik az első lépések, ha valaki mint Darcsi versenyre szeretne készülni? Nos, igazából annyit szeretnék, és hát sok mindent el szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, de a lényeg az, hogy ami egy versenyzőre vonatkozik, az ugyanaz, tehát ugyanazokat az elveket kell neki is tartani, mint bárki másnak, bármilyen hétköznapi embernek, aki mondjuk nem akar versenyre készülni. Tehát ugyanaz a testnek a működése, úgyhogy extrém dolgokat egyébként nem kell csinálni. Nyilván a lényeg az, hogyha mondjuk tényleg valaki elköteleződött, hogy szeretne versenyre menni, akkor ugye először is el kell kezdeni egy közös munkát. Ugye szokott lenni testépítésben, biztos hallottatok már azt a szót, hogy tömegnövelés. Igazándiból itt ugye ez a száraz izomtömegre vonatkozik. Ugye Darcsinál ez most úgy jelenik meg, hogy nála inkább most egy testkompozíció javítás zajlik, ami annyit tesz, hogy kemény súlyzós edzések vannak, amivel javítjuk neki ugye a fehérje szintézist, ezáltal ugye az izomzata fejlődik, illetve emellett tart egy kalóriadeficitet, nem túl extrém deficitet, tehát mennyi deficitben vagy körülbelül? Hát ilyen 500-600. Igen, ilyen 5-600-as deficitben van. Szépen hetente megy egy ilyen fél kiló körül, nem? A súlyod? Egyben már lement majdnem 8, amióta együtt dolgozunk. Majdnem 8 kilót ment, amióta együtt dolgozunk, igen. Tehát közben tartja ezt a deficitet, egyébként az edzésben szépen fejlődik, ez egy jó indikátora annak, hogy az izomtömeg is javul. Úgyhogy tulajdonképpen a lényeg az, hogy kell egy jó edzésprogram, nem szabad túl sok időt a teremben tölteni, tehát körülbelül ilyen 1-1,5 órát le kell edzeni, és igazából ez abban különbözteti meg mondjuk, tehát annyi a különbség az átlag, meg mondjuk a versenyzői edzés között, hogy tulajdonképpen neked több időt kell lent legyél a teremben. És igazából kevesebb idővel is nagyon jól tudna fejlődni, de nyilván mivel ő elhatározta, hogy ezt szeretné csinálni, ezért neki ez a programja, és így egy kicsit úgymond optimálisabb, maximalizálva van a fejlődése. Mi különbözteti meg a hobbi edzést a versenyfelkészítő programtól, hogyan alakította a Darcsi heti rutinját? Hát igazából ugye ezt szerintem kicsit le is vettem az előző kérdéssel, tehát igazándiból az, hogy egy hobbistának nincs szüksége heti 5 edzésre, de egyébként egy versenyzőnek se feltétlenül kell 5 edzés, tehát van több olyan versenyzőm is, aki például hetente csak 3-4-et edz, mert nyilván nem mindenki ebből él, más munkája van, és ehhez is kell alkalmazkodni, tehát heti 3-4 edzés is egyébként lehet versenyezni, de a lényeg az, hogy egy átlag embernek nyilván kevesebb időt kell ebbe belefektetni, de egyébként nincsenek szerintem hatalmas különbségek, így naturál vonalon, azt hozzátenném. Igen. Hogyan néz ki egy nap Darcsi életében a verseny felé vezető úton? Mi van az edzéseken és az étkezéseken? Hát ezt inkább akkor te mondd el. Mit szólsz hozzá? Hát nekem heti 5-szer van súlyzós edzésem, abból 3 lábnap és 2 felsőtest. Ez mellett mindig levezetésnek van 35 perc kardio, ami az én esetemben egy gyors séta, emelkedős séta, amin változtatva volt. Egyrészt a rendszer van,
az edzéseimbe végre, szóval nekem nagyon nagy segítség ez, hogy tudom, hogy mit kell csinálnom, hogyan, ez mellett ugye a dózer odafigyel rám. Amúgy ez szerintem egy nagyon motiváló tényező lehet, mármint, hogy nyilván nekem is van edzőm, én is kapok edzéstervet, ebből is tudom, hogyha ugye előre pontosan meg van írva, hogy mit kell csináljál az edzőteremben, milyen súlyokkal, milyen ismétlésszám, hány sorozatot kell végezned, ez szerintem sokkal motiválóbb, mint hogyha csak lemész és magadtól kell megszülnöd, hogy éppen akkor mit csináljál. Főleg, hogyha esetleg tudod, nincs úgy kedved edzeni, akkor lehet, hogy nem is mennél rá olyan súlyokra, nem? Hát, amúgy igen, szóval sokkal jobban fejlődtem most az elmúlt 2 hónapban, vagy 2,5, mint azelőtt egy fél év alatt, szóval ezt nem is lehet összehasonlítani. Az mellett meg ami az ételt illeti, ahogy mondtuk az előbb, ilyen mínusz 500-600 kalória deficitben tartom magamat ahhoz képest, ami a szintfenntartáshoz kellene. És meg szerintem, ami fontos szerintem elmondani az, hogy én 2 gramm fehérjén vagyok majdnem egy nap. Mert amúgy... 2 gramm per testsúlykilogramm. Igen. Úgyhogy ilyen 1,5 gramm kell a Igen, tehát például egy átlag embernek, aki mondjuk, tehát egy átlagosan ilyen 1,6-1,8, főleg nőknél, tehát per testsúlykilogramm ennyi fehérjére van általában szükség egy embernek. Aki intenzívebb súlyzós edzést végez, annak érdemes kicsit följebb tolni, de 2 g per testsúlykilogrammnál igazából sokkal többre nincs szüksége senkinek. Ez még, hogyha esetleg egy nagyon alacsony kalóriabevitelnél vagyunk, verseny közelettével, akkor ugye ez a fehérjebevitel még inkább megemelkedhet, ugye a szénhidrát meg a zsírbevitel az lecsökkenhet még jobban, de ugye ezt is próbáljuk majd úgy menedzselni, hogy a lehető legkevésbé legyen kellemetlen, mert azért egy idő után, tehát a versenyhez közel mondjuk 1-2 hónapban azért ott már az éhségérzet az kicsit magasabb tud lenni. Egyelőre nem éhezek. Mik a legfontosabb mentális kihívások, amelyekkel Darcy szembesülni fog a felkészülés során? Igazándiból én azt látom, hogy ő sokkal erősebb mentálisan az átlag embernél, nagyon sok mindenen keresztül ment. De ez nagyon sok munkával. Igen, tehát egy az, hogy ez nagyon sok munka, a másik meg, hogy ugye azért ezek valószínűleg úgy megerősítik az embert, hogy például ez, hogy te most diétázol, hát most igazából ez semmi. Ez semmi. Meg az edzés. Nem, valójában. Tehát, hogy... Vannak olyan napok, amikor kevésbé van kedvem menni edzeni, például amikor felsőtest nap. De aztán, amikor már lent vagyok a teremben, meg leedzek, sokkal jobb a kedvem. Úgyhogy... Ja. Igazából én azt szoktam tapasztalni, másoknál is, és magamnál is volt ilyen, hogy az ember, mikor már ugye egy jó ideje alacsonyabb kalóriabevitelen van, kevesebbet eszik, akkor azért elég sok kétség tud benne támadni, afelől, hogy ez egy jó iránya, amit csinál, tehát kevésbé lesz úgymond magabiztos az ember, de szerintem például nála ezek a tényezők egyáltalán nem fognak közrejátszani, mert most is, amit így az interneten kap, meg ahogy ugye reagálnak az emberek néhány dologra, és ugye ő ezt meg szimplán lepergeti a válláról, szóval az elején gondolom, hát jó, persze, ez nyilván el is olyan, hogy ebbe is meg lehet edződni, de szerintem te ezeken a tereken már nagyon, nagyon meg vagy edződve. Igen, meg hát ki van tűzve a cél. Így van. Most már azért is megmutatom, hogy így van. A kedvenc kérdésem, Darcynek nem fog lógni a bőre, vagy már lóg? Ez tényleg ezt te tudod legjobban, hogy lóg-e, vagy nem? Nem tökéletes a bőröm, azért 68 kg fogyás, az 68 kg fogyás. Minden testalkatmas, szóval én többször is elmondtam, hogy én alsó testben mindig nagyobb voltam, a combjaimon például nem veszem észre, a hasam is szépen húzódik vissza, tény és valahogy érzem rajta, hogy azért nem az a tökéletes, a karomon azon jobban így meglátszódik. Egyelőre nem kell, az, hogy mi lesz, hogyha elérem azt a célsúlyt, az meg majd kérdése kell, akkor majd eltávolítatom sebészileg. Ennyi. Igazándiból foglalkoztam már több emberrel is úgy, aki hobbista volt, meg versenyzőnél is volt olyan, hogy kicsit meg volt ereszkedve a bőre. Egyébként ez teljesen
Tehát nagyon, nagyon nagy mértékben genetika függő, hogy kinek mennyire ereszkedik meg a bőre, de szerintem neked, hogyha nagyon nyúlós lenne a bőröd, akkor már most is nagyon lógna. Tehát amennyit fogytál. Hát ez az, hogy a hasamról, derekamról lement több mint 60 igen, cm, igen. és annak ellenére... Annak ellenére tök rugalmas. Tehát én azt gondolnám, hogy biztos, hogy valamennyi lógás lesz, de szerintem nem lesz feltűnő. Meg nyilván, tehát ez egy olyan dolog, hogy ezt valamilyen szinten nem is lehet elkerülni, tehát én is, amikor lediétázok, én 25 kilót fogyok körülbelül egy versenyre, nekem is valamennyire nyúlik, tehát ki tudom húzni a bőrömet, például a combomon, de ezt lehet korrigálni majd. Tehát ez szerintem egyáltalán nem egy olyan tényező, ami hátráltatna minket hidratálni kell. Ez egy nagyon fontos tényező. Hogyan befolyásolja a genetika a versenyfelkészülést, milyen szerepe van az étkezésnek és pihenésnek a fejlődésben, Darcsi esetében, Darcsi genetikai adottságai, milyennek jó alapanyag. Igen, szerintem a genetikai adottságok közül az első, az szerintem az a mentális adottság, hogy ki mennyire hajlandó melózni, és beletenni a munkát ahhoz, hogy elérje a célját. Utána szerintem a következő az, amikor ugye azt nézzük, hogy milyen a testfelépítése. Egyébként hál' Istennek ő azért ilyen alacsonyabb, zömökebb típus, ami azért jó, mert valószínűleg alsó testben nagyon erős lesz. Ugye ő, amiben szeretne indulni, ez a wellness kategória. Igen. A wellness kategóriába szeretne indulni, ami annyit tesz, hogy egy nagyon izmos alsó test és egy arányos felsőtest kell hozzá. Ugye itt általában a farizmot szokták elsősorban díjazni, hogyha tényleg egy ilyen izmosabb feneke van az embernek. De ez majd Darcsinál ez úgy fog kinézni, hogyha eljutunk egy bizonyos súlyra, amikor már jól látszik a formája, akkor fogunk választani neki kategóriát, mert nyilván el lehet indulni bármilyen kategóriába, bárkinek, csak hogyha nem illik bele a szerepbe, akkor nem fog jó pontozást kapni. De ezen sem izgulunk igazából, legalábbis én biztos, hogy nem, mert tényleg van 2-3 kategória, ami potenciálisan működhet, és akkor azt fogjuk választani, amelyik leginkább testhez álló lesz neki. Hogyan zajlik a formált időzítése? Mennyire pontos a tervezés és a felkészülés, hogy a versenyre a legjobb formában legyen? Igazándiból a versenyhez közeledve nagyrészt ugyanazt a programot kapja, amit most is kap, tehát a heti előre megtervezett edzésterv, illetve az étkezésekre lebontott étrend, illetve nyilván azért nekem tisztában kell lennem a napi rutinjával is, hogy hogyan zajlik a napja, plusz ugye a kardióedzés, a lépésszám, tehát az aktivitást is figyelni kell, ugye a súlyát folyamatosan kell figyelni, illetve ugye a verseny közelettével a formát nagyon sűrűn kell nézni, illetve a pózolást is, ugye ezt meg kell tanulni, és a formaidőzítés, tehát ha arra gondoltok, hogy a verseny előtti egy hét, az pedig úgy zajlik, hogy ott már inkább órára pontosan szoktam megadni, hogy mit kell csinálni, tehát kapsz egy bármilyen dokumentumot, vagy ugye később ugye meg lesz nekünk addigra talán már az applikációnk is, a WebGym, és akkor a lényeg az, hogy órára pontosan le van bontva, hogy mikor mennyi vizet kell igyál, mennyit kell egyél, mit kell éppen csinálni, pihenni vagy edzeni. Ugye a verseny közelettével nagyon fontos, hogy minél stresszmentesebb legyen az ember, tehát erre is azért majd odafigyelünk, amennyire csak lehet. Hát nagyjából ennyi egyébként. Mi az, ami Darcsi számára a legnagyobb motiváció a felkészülés során? Hogyan tartja fent a lelkesedését és a fókuszát a nehéz pillanatokban? És hogy milyen az együttműködés tanonc coach között? Ahogy mondtam előbb is, motiváció az nem lesz mindig. Főleg én magamról tudom, hogy azért egy éve deficitben se lenni könnyű, mert azért sosem nem éheztem, viszont persze voltak olyan pillanatok, amikor azért megkívántam volna kicsikét többet enni. Ettől függetlenül már én tartom, hogy a nagy része a fogyásban az már mögöttem van, így ez már
ebből a szempontból most a jóval könnyebbik része, és tartom, hogy még a nehezebb csak még fog jönni, ahogy még fogyok, meg elkezdek formálósodni, meg minden. Fókuszálni kell. És tényleg, mivel nekem van egy napi rutinom, amiben segít a dózer nekem mindig hétről hétre kialakítani az edzéseket, meg ugyebár a kajcsimat is rendbe raktuk még jobban. Ez miatt tudom, hogy mit kell megcsinálnom, és úgy vagyok vele, hogy nekem az be van iktatva arra a napra. Lehet -20 fok is, fúj, hát úgy a szél, mint a tundrában, akkor is elmegyek, megcsinálom, mert ez ki van adva arra a napra. Úgyhogy, de ez nagyon sok munka, mentálisan nekem nagyon sokat kellett erősödnöm, nagyon labilis voltam, ugyebár depressziókkal is küzdöttem, ez nem megy egy napról a másikra. Szóval amikor én az elején voltam, én nem gondoltam volna abba bele, hogy én versenyezni fogok, ez így, ahogy lement szerintem az első 30-40 kiló, akkor mondtam, hogy na jó, én többet is szeretnék elérni, ha már ennyit elértem, és ez még csak jobb lesz idővel, remélem. Igen, igazából itt mindenképpen hosszú távon kell gondolkodni, tényleg ez egy nagyon hosszú folyamat. Ha csak saját példával akarok élni, én például most a következő versenyemre 2 évet készülök, tehát a Dalcsinál is az a helyzet, hogy ugye nem szabad elsietnünk az egészet, tehát szépen először le kell ugye adni a testzsírt, és akkor utána indul el majd intenzívebben a felkészülés, de tulajdonképpen idáig minden a terv szerint halad, szépen megyünk lefelé, illetve a súlyok az edzésben pedig fölfelé mennek, ami nagyon fontos. És ja, amit még akartam mondani, hogy tényleg, amit a Dalcs is mondott, hogy mindenképpen egy rendszerben gondolkodjatok, hogy próbáljatok magatoknak kialakítani egy olyan rutint a hétköznapokra, ami elősegíti ezeket a dolgokat, tehát előre legyen megcsinálva a kaja, hagyjatok időt az edzésnek, vásároljatok be előre. Ezek mind olyan dolgok, amik nagyban meg fogják könnyíteni az életeteket. Ja, igen, és az együttműködés meg szerintem nagyon jó. Én betartom azt, amit mondsz, úgyhogy nem tudom, mindenben, meg hogyha bármilyen kérdésem van nekem, akkor mindig segít, úgyhogy igen, nekem az nagyon nagy segítség. Milyen különbségek vannak a férfiak és nők testépítő versenyfelkészülése között? Oda van figyelve arra, hogy Darcsi nő, a hormon, menstruáció nem fog felbomlani ilyenkor. Ez szerintem egy jó kérdés. Igen. Igen, egyébként vannak különbségek a női és a férfi felkészülés között. Ugye nyilván férfiaknál, nőknél is ugye különböző kategóriáik vannak, és a férfiaknál általában jellemzőbb az, hogy nyilván ugye alapból nagyobb izomtömeggel rendelkeznek, de a férfiaknál az is jellemző, hogy ott azért jobban be kell száradni, tehát alacsonyabb testzsírszázalékkal kell megjelenni, nőknél ez kicsit lazábbra van véve, és igen, egyébként nagyon fontos nőknél is, hogy ugye úgy kell menedzselni a kalóriabevitelt, a zsírbevitelt, illetve a szénhidrátot is, hogy ugye ezek befolyásolják a hormonháztartást, hogy ezek minél inkább rendben legyenek. Nőknél elő szokott fordulni ilyenkor, hogy a menstruációs ciklus kicsit felborul, ami nem egy jó dolog, de ez elő szokott fordulni a versenyzőknél. De minél inkább ugye ilyenkor arra kell törekedni, hogy ez rendben maradjon. Most tulajdonképpen idáig neked csak javultak a hormonális problémáid, illetve a vérképed is, ha jól tudom, sokat javult. Igen, ugyebár nekem PCOS-em volt, meg inzulinrezisztencia, az már nincs, szóval gyógyszert arra már nem kell szednem. Ez mellett ugyebár Cushing-szindrómás vagyok, ami a magas kortizol szinttel jár, és most voltam nemrég vérvételen, és már majdnem a normálba vagyok, ami eddig az egekben volt, szóval, hogyha így folytatom, akkor arra sem nem kell már gyógyszert szednem, ami hatalmas haladás. Szuper, igen. Mi történik a verseny utáni időszakban, hogyan tér vissza a testépítő életmód a normál élethez a színpad után, és mi a következő cél az én számomra? Igazándiból az optimális esetben nagyon nagy különbségeknek nem kell, hogy történjenek. Ugye most heti 5-öt edzel, meg figyelsz az étkezésedre. Ha
már a verseny közelettével leszünk, akkor annyiban fog változni, hogy esetleg a kardiód az talán több idő lesz, illetve kell mondjuk foglalkozni a pózolással is. Ha lemegy mondjuk a versenyszezon, amúgy attól félek a legjobban. Pózolás. Igen, egyébként az nem egy könnyű dolog, de tanulható, tehát mint mindent ezt is meg lehet tanulni. Senki nem úgy kezdi, hogy ért hozzá. És ahogy lezajlik amúgy a verseny, vagy a versenyszezon, onnantól kezdődik egy visszavezető diéta, ami annyit tesz, hogy egy ilyen szinten tartó kalóriamennyiséget tartunk egy darabig, illetve nagyon óvatosan emelkedik a kalória bevitel, ugye ahogy elkezd az ember tömeget növelni, amit említettem is korábban. Ilyenkor ugye az a fontos, azt kell megtartani, hogy ugye ezt a visszavezető diétát, ezt szigorúan kell tartani, ilyenkor ugye még az első 1-2 hónapban nagyon magas lehet az éhségérzet, ezt kell menedzselni, ez az, ami szerintem a legnagyobb nehézsége, de egyébként más változás nem fog történni, max mondjuk kicsit lazítasz magadon, és csak mondjuk 4-et fogsz edzeni, vagy 3-at, de ugyanúgy súlyzós edzés, meg a lépésszám kardiót megcsinálja az ember. Igazándiból az a fontos, hogy versenyfelkészülésben se legyen túl extrém, és utána se lesz akkor nehéz visszaállni. Ez meg valójában megválaszoltuk, hogy milyen kategóriában fogok indulni, és miért az a neve annak a kategóriának. Igen. Igen, egyébként ugye mondtam is, hogy más kategóriák is lehetnek, tehát például van egy olyan kategória, aminek az a neve, hogy sportmodell, van olyan kategória, aminek az a neve, hogy figur. Igazándiból mindegyiknél kicsit más az elvárás, izmosnak kell lenni, illetve máshogy nézik az arányokat, de ugye ezt, ahogy mondtam is, az akkor fog kiderülni, mikor eljutsz egy olyan testzsír százalékra, ahol már jól látszanak az izmaid, és akkor fogjuk majd ezt pontosítani, hogy milyen kategória jöhet szóba. Szerintem megválaszoltunk minden kérdést, majd hogyha még lesz, akkor majd megkérem őket, jó. Segítsen nekem ebben. De ami a legfontosabb, ez úgyis a türelem, mert igen. Nem egy hónap alatt híztunk meg, én sem nem egy hónap alatt lettem majdnem 150 kilós, és nem is várhatod el azt a testettől, hogy ugyanaz alatt a hónap alatt te le is fogsz annyi kilót. Úgyhogy a türelem, a fókusz, a fegyelem nagyon fontos az életmódváltásban, és hogy tényleg nem tartani extrém kalóriadeficitet, hanem egy normális módon odafigyelni aztán a makrotápanyagokra is, hogy tényleg magas fehérjét vigyünk be. Igen. Mert én magamról tudom, hogyha kicsit több szénhidrátot eszek, akkor éhes vagyok. Így van. És ami még nagyon fontos, hogy ha valaki azt mondja nektek, hogy van egy egyszerűbb út, azon kívül, hogy te kalóriadeficitet tartasz, meg mozogsz, meg figyelsz az alvásodra, akkor az valószínűleg nem mond igazat. Úgyhogy nem létezik semmilyen más módszer abban, hogy fogyni tudjatok, illetve izmot építeni. Mindig kell majd egy kicsit dolgozni vele, de idővel könnyebb lesz, és ahogy Darcs is mondta, türelmesnek kell lenni, mert amit 10-20 év alatt idézőjelesen elrontott az ember, azt nem 2 hónap alatt fogja tudni kijavítani. Akkor ennyi. Jó. Akkor köszönjük szépen, hogy megnéztétek. Hogyha bármi kérdésetek van, akkor Darcsinak ugyanúgy tudtok írni. Igen. És, én meg majd megzárgatom őket. Így van. És köszönjük szépen a figyelmet, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok! Sziasztok!